making plans around and maybe we can dive right in. Oh, don't let me down. I've been killing love songs, honey. Don't fool around. You know I've been waiting, honey. Let's fall deep down in love. Down in love. Sziasztok, Zoli vagyok, ez pedig az Összeraklak következő része, amiben végre eljutunk oda, hogy megnézhetjük működés közben ezt a nagyon egyedi, nagyon extra kis golyópályát. Az intrót megelőző montázsban már láthattatok egy kis ízelítőt a különféle mechanikák működéséből, de mindjárt megnézzük majd külön-külön a manuális és az elektromos meghajtást is. De mindenek előtt szeretnék néhány gondolatot megosztani veletek az összeépítésről, ami az előzetes elvárásaimmal ellentétben egyáltalán nem volt nehéz, sokkal könnyebb volt, mint amire számítottam. Főleg, hogy a dobozon 4-es nehézségűre volt belőve az 5 szintből, de lehet, hogy azért kapta ezt a plecsnit, mert különféle típusú elemeket kellett összerakni, fa, fém és ugye műanyag darabokból épül fel ez a kis csoda. Nevezhetem csodának, ugyanis amikor először megláttam működés közben, hát szerintem a szám is tárfa maradt, de majd ti is mindjárt meglátjátok. Az összerakást könnyítette, hogy csomagoltak a dobozba kisebb túlokat, eszközöket, amik a csavarozást, a kis műanyag anyáknak, ha lehet ezt mondani, a felhelyezését elősegítette. Úgyhogy ezek tök jó bónuszok, amik mind-mind egyszerűsítenek az egész összerakási procedúrán. Az összerakás közben konkrétan egy darab se tört el az elemekből, utána, mikor rájöttem, hogy itt egy elemet fordítva helyeztem fel, és utána, amikor azt meg akartam fordítani, hát akkor már sikerült elpattintanom, úgyhogy a közeliken valószínűleg látszódik is, de ott egy picit pillanatragasztóval megdolgoztam, és így már tökéletesen működik az egész. Kezdjük szerintem a kézi meghajtásnak a bemutatásával. Ahhoz, hát hatalmas meglepetésre itt van ez a picike karocska, ami egy egészen bonyolult fogaskerék rendszerhez kapcsolódik, majd ehhez a toronyhoz. Az egésznek az a lényege, hogy a golyók, így fordítom picit, itt sorakoznak szépen ebben a picike árokban, ide is jutnak vissza, tehát ez a kiinduló pont, és hogyha elkezdem hajtani a kart, akkor láthatjátok, hogy ez a fogaskerék szépen felviszi a golyókat ide, erre a kis útra. Itt már mozognak benne a golyócskák. Utána ezen a tornyon minden kis billenős elemet végigjárva feljutnak ide a legtetejére a készletnek. Átbillen ezen a székszerű elemen, majd ide, ezen a szintén oda-vissza billenő mechanizmuson át, lejut ide ebbe az árokba, majd hatalmas meglepetésre itt is van egy billenős mechanizmus, meg alatta is, és annak függvényében, hogy éppen melyik hogy áll, vagy ebbe a felső sínbe jutnak, vagy az alsóba, majd leesnek lentre, és visszakerülnek a kezdőpontra. Na már most ez az egyik útvonal, de van még egy útvonal, ugyanis most láthatjátok, hogy ez a székecske most ugye el van dőlve, így bele tud esni a golyó, és akkor a másik irányba jön le. Már is megmutatom. Oda esik be, de innen még nem gurul tovább, hanem meg kell várni, míg megérkezik egy másik golyó is oda, ugye ez most elmegy arra, az alsó útvonalon, és a következő golyó, ami hát remélem, hogy lassan felér, a következő golyó is lement, most már 2 van ott, 3-nak kell oda mennie ahhoz konkrétan, hogy elinduljon a folyamat. Most megérkezik, és 2 golyó ott megy le, egy pedig ebbe az átlátszó, mint egy parkolóház, egy kör alakú parkolóház, olyan útvonalon megy körbe, és visszamegy a kiindulási pontra. Ezekből a mechanikákból épül fel maga a golyópálya. Láthatjátok, hogy tök jól működik ez
kézi meghajtással is, nincs vele gond. Sikerült tök jól beviaszozni, meg ledörzsölni a darabokat, úgyhogy minden klappol, minden tök jól működik. Én azt mondom, hogy az elektromos meghajtással az igazán vagány és menő az egész, amikor tényleg nem kell energiát belefetszölnünk, csak nézhetjük, hogy hogyan is működik ez az egész kis szerkezet. Nézzük is meg akkor azt a bizonyos elektromos meghajtást, amiről ez a kis motor gondoskodik. Itt ide van beleépítve, láthatjátok, és ebbe a fekete egységbe kell beledugni az USB-C kábelt, valamint ugye a konnektorba, egy áramforrásba, elindítja ezt a forgó részt, és ennek segítségével már mozog is az egész. Ha bedugjuk, kell neki 1-2 másodperc, míg erőre kap, de utána tök jól, tisztán, simán mozog az egész, majd mindjárt meglátjátok ti is. Egyébként egész könnyen le lehet csatlakoztatni ezt az elektromos meghajtású részt, ugyanis ezt csak kicsit kijjebb lehet húzni, és akkor már is nem csatlakozik rá, még véletlenül se indíthatjuk el így, bár szerintem véletlenül nem is akarja senki elindítani. De megint sokat beszélek, szépen pattintsuk bele a kábelünket, és hát hogy is legyen, elfordítom így, mert szerintem nektek így fogja átadni legjobban, legvagányabban. Én már bekészítettem ide egy kis hosszabbítót, és akkor szerintem mehet a menet. Láthatjátok, az elején icipicit megakadt, de innentől kezdve beindul a buli, és mennek a golyók, mint az álom. Hagyom is egy picit most mozgolódni. Láthatjátok, hogy a hajtókar az mozog igazából, de hát én ilyen gyorsan nem tudom mozgatni, erre csak az elektromos meghajtás képes. Ha kiúztam, akkor még egy icipicit, szintén egy 2-3 másodpercet mozog, még a golyók visszatérnek abba a pozícióba, ahonnan nem tudnak tovább gurulni, és vagy újra bedugjuk, vagy megpróbáljuk kézi meghajtással. Egyébként ezekről a billenő kis elemekről még annyit elmondanék, mindegyik úgy van megoldva, hogy ezeknél a fémgolyóknál egyre kisebb golyócskákat kellett belehelyezni súlyként, és ezek tesznek róla, hogy mindig visszabillenjen a másik pozícióba, vagy ott maradjon, ahol billent. Ebbe például 2 fémgolyócska van, itt is van, ebbe is van, valamint ezekbe, mindegyikbe, amik itt ennél a toronynál vannak. Az összerakáshoz a viaszon kívül minden benne volt a pakban, csavarhúzótól kezdve csipesszen át, ugye a dőspapírokig, úgyhogy ezt nem kellett külön beszereznem. Az unboxing videóban már elmondtam, hogy ennek a kis készletnek az az extrája, hogy a másik golyófutamával, a Rocknak összeépíthető a Night City-vel. A reklámok talán egy icipicit megtévesztőek voltak, ugyanis azt sugallták a nézőknek, hogy ez már azonnal meg is történhet, de nem, mint kiderült, az összekapcsoló csomag az külön fog megjelenni majd, hamarosan elérhető lesz. Lehet, hogy ma a videó pillanatában el is érhető a Robotime-nak a weboldalán. Azt még nem tudom, hogy mennyibe fog kerülni, de valószínűleg nem lesz azért olyan húzós árban. Talán ez az egyik legmenőbb készlet, amit valaha összeraktam. Nekem iszonyatosan tetszik, nagyon jó mechanikák vannak benne, nem is volt nehéz összerakni, egy olyan 5-6 óra alatt simán teljesíthető, ugye majdnem 500 darabból áll, de ez valószínűleg a kis műanyag anyáknak is köszönhető, amiből 50-60 volt a csomagban, ugye ezeket kell ezeknek a kis fém rudaknak a végére felrakni, hogy ne csússzanak ki. A készlet a Robotime-nak az oldalán most jelenleg $60 kerül, az olyan 21-22 ezer forint között van árfolyamtól függően. Szerintem egy ilyen vagány golyópályáért egyáltalán nem nagy pénz, megéri megvenni. Aki szeret kicsit barkácsolni, vagy szeretné utána látni, hogy működik a barkácsolásnak a végeredménye, annak mindenképpen érdemes beszereznie. Én csak ajánlani tudom, a videóban meg is találjátok az elérhetőséget hozzá. Remélem, hogy tetszett ez a kis bemutató, legalább annyira, mint amennyire nekem is tetszik ez a készlet. Van még a Robotime-tól jelenleg 2 készletem raktáron, valamint várhatóan a következő új termékük is landolni fog nálam, úgyhogy csak köszönni tudom a bizalmukat és a támogatásukat nekik is, mint a többi partnerét. Ha tetszett ez a kis bemutató, mindenképpen iratkozzatok fel, mert az fontos, és hamarosan érkezem a következő videóval. További szép napot nektek, mindenki vigyázzon magára, sziasztok! Szerintem én még ezt nézem egy darabig, egyszerűen nem tudok betelni vele.